A bátyám még mozott, aki először ide tére, aztán lekéstem róla, mint olyan. Most inkább a Palermo Bugigeng, meg a Prosectura, meg a Gázló érdekel, mint olyan. Aztán úgy nem is tudom. Azt hiszem, néha ki kéne mozdulni, mert bezárva négy fal közé. Nagyon sokan nem is tudják, hogy hol van, bár azért nagyon sok rendezvényt tartunk, csinálunk. Nem ért, vagy nem árt egy kicsit közelíteni a fiatalsághoz, vagy városhoz? Prosectura talán, ami legjobb számomra. Ritkán vannak ilyen rendezvények Szekszárdon, nem? Igen, sajnos. Ilyen utcabál, meg egyebek. Ami a zugba szoktam járni, de ott is elég ritkán vannak jó zenekarok. Sziasztok, honnan jöttetek? Vegyes a társaság, mert van ami Földvárról, Bajáról, de mi egy klubhoz tartozunk egyébként ketten, itt vagyunk a klubból, többek azok bajai haverok, csak motorozunk, még vannak regőiből. Milyen klub ez? Hát a miénk a Bombaikers motoros klub, és vannak a regői barátaink vannak még itt. Akkor egyértelmű, ami titeket összetart, ez a motorozás, illetve a motorok? Igen, kimondott a motorozás, a szabadságérzet, és egy jót motorozni nagyon szeretünk. De Magyarországon megvan a lehetőség egy ilyen életmódra? Hát szerintem megvan. Hát most ez egy olyan dolog, hogy nem olcsó egyébként, mert nem olcsó. Nekem tavaly egy HD-n volt, egy 93-as Softailom, nagyon szép volt, nagyon jó volt. 3,5 millió eladtam, most vettem egy évet, csináltam télen egy motort. Ez most nagyon jó lett. Mennyire életmód ez? Hát szerintem aki ezt vállalja, az úgyis, ez életmód válaszza, és akkor így is él. Ez mit jelent például a te esetedben? Mi az, amit csinálsz hétköznap, illetve hétvége? Én hétköznap keményen dolgozok, kamionozok, tartálykocsival járok, és hétvégén, pénteken kiesik a kezemből minden, és csak a vasárnap estig csak a motorozás. Állandóan ez megy. Haverok, motoros találkozók, minden hétvégén, tavaly is mentünk minden hétvégén. Jó volt, nagyon. Jó. Az emberek azt mondják, hogy az ilyen társaság az eleve rossz fiúk társasága, illetve úgy is néztek egy kicsit kézzel a bőrszerkó, vagy kicsit ön keményen, nem? Há, nem, ez nem jelent semmit, azok, hogy mindenki család, nekem is két családom van, egy 13 éves nagyfiam, lányom, mindegyünknek 2-3 gyerek, úgyhogy ez nem. Azt mondjuk, megértik, hogy így van, otthon van, a gyerekekkel vigyáznak, még hétvégén megyünk. Ez egy, ők elfogadtak, hogy ilyenek vagyunk, és nem vagyunk olyan kemények, hogy ki leérünk, csak a látszat, de olyan emberek vagyunk, mint a mások. Fiatból is ilyen lesz? Érdekes módon a fiamból nem nagyon, az inkább szerintem az anyját, a lányom, a 4 éves lányom, az megvan halva a motoré. Az inkább a lányom. És akkor lesz behozod ebbe a társaságba? Persze, persze, egyértelműen veszek egy motort, vagy csinálok egy motort neki.